Sziasztok! Na hát itt a locsolórendszer befejezés videó. Ugye ott megcsináltam a vízszerelést, meg a villanyszerelést a csőhöz. Ugye a csövek ki vannak vezetve. Ez az első rész, itt már is szórtam a fűmagot is. Majd a videó végén megmutatom, hogy hát hogy néz itt ki. És hát aki ilyesmire adná a fejét, annak azért így megmutatom a teraszról, hogy maga a szerelés nem nagy vaszizdasz, de azért ezeket itt ki kell ásni, és miután kiásod, még kapával ki kell mélyíteni, hogy megfelelő mélységű legyen az árok, úgyhogy csak egy ekkora kertre ennyit kellett ásni, meg hát majd még kapálni. De most oda hátra elmegyünk, és akkor megmutatom a végzáró felrakását, meg a nyeregnek, hogy hogy kell bekötni a fejeket, meg mire vigyázzatok, mert én ott sajnos az egyik fejnél az alját túl betekertem, és kiszakadt a menet. Úgyhogy ezeket könnyű eltörni, úgyhogy csak ésszel kell használni. Na, mutatom. Na, szóval ugye kétféle rákötés van erre a csőre, az egyiket majd ott megmutatom, akkor egy ilyen nyerget teszünk rá, és megfúrjuk, és abba tekerem bele ezt a bekötőfejet. Erre meg egy ilyen teljesen egyszerű kis cuccot kell rátenni. Ez erre van kitalálva, hogy az ilyen csöveket tök jól lezárja, mert van egy ilyen műanyag, ez amikor itt rámegy a csőre, és ezt így hozzászorítjuk ehhez, ez annyira rákap, hogy egyszer nem tud onnantól kezdve ez lecsúszni, tehát ez adja meg a biztonságos kötést, ebben meg van egy ilyen, hát nem tudom, ki tudom ezt szedni, egy ilyen plusz gyűrű, és ebben van egy gumi, ami rámegy, ez kicsit túllóg itt a peremen, ez rámegy ide erre, ez biztosítja a vízzárást, és ezt kell itt szépen ráhúzni erre, és ugye előtte ezt a zöld kupakot ide rátesszük, meg ezt azért szoktam így szétszedni, mert különben már egyből rá szorul, és akkor ezt itt ilyen, amíg ugye érezhetően be nem cuppan, rá kell tenni, és ezt rá kell szorítani, így nem kell agyatlanul, és ezt élő ember innen ki nem szedi. Amire figyeljetek, hogy ezt ugye azt hinné a nem tapasztalt szerelő, hogy ez így egy cucc, de nem, ezt innen ki lehet tekerni. És minden, amiben nincs ilyen gumitömítés, meg ilyesmi, arra kell tenni ilyen teflon szalagot. Nekem azt mondták a locsolósok, hogy 13-szor tekerjen körbe, hát én 8-nál többet nem szoktam, mert az is már olyan vastag, mint az ördög. A lényeg, hogy erre, meg mindenre, ami ilyen menet van rajta, arra kell lehetőleg ne sodrodjon így nagyon össze. Mindegy, mikor csináljam, ha nem videón itt a bénázást. De a lényeg, hogy ebből a szalagból kell erre viszonylag bőven. Az se baj, ha így összemegy, mert úgyis bele gyűri rá tenni, és akkor úgy kell visszatekerni, és akkor majd ez fogja, majd ezt fogóval meghúzom, ez fogja megadni ott a megfelelő tömítést, és akkor ez már tulajdonképpen kész is van. Minden ilyen locsolófejre, ez ilyen rotoros, vagy nem tudom minek hívják, tehát be lehet állítani, hogy mettől meddig locsoljon, különböző ilyen fej méretek vannak. Ez azért fontos, mert itt például már kicseréltem másfelesre, ezt alapból kettessel szerelik, de itt csak fél körívet fog menni, ott a másik kettő az meg 3/4 körívet, ott benne hagytam a 2 literest, ide beletettem a 1,5 literest, és ott a sarkokon is 1 literesek vannak, ami meg 180 fokot megy oda 2 literes, hogy nagyjából ugyanannyi vizet toljon ki. Ennek az aljába is be kell tenni egy-egy ilyet, tehát erre is majd megy ugye ez a szalag, meg ugye ez a másik, amit rá kell, és ami még nagyon fontos, hogy ne dobáljatok mindent szét, így mint én. Nézzétek meg, ez ugyanolyannak tűnik ez a cső, de ez fejbekötő cső, ez meg ez a sima csepegtető cső, amiben ezt a gombákat szokták nyomni, hogy a konyha kertben, hogy végigvizet, hogy erről lehet a kis spagetti csővel rávinni a izét. Ennek az a különbsége, ez majdnem 2,5-szer annyiba kerül, hogy nézzétek meg, ennek vékony a falvastagság, ennek meg vastag. Tehát ez jobban bírja az ilyen mechanikai, meg minden terhelést, ezt simán össze tudom nyomni, ezt meg szinte nem, ez majdnem olyan vastag már, mint a kápia, vagy ez a kápia cső. És akkor ebbe kell beletenni
ugye hát itt az egyik már rajta van, majd ide fogom ráhúzni, a másik végébe, meg ezt ilyen, hát nem könnyű, mivel ez kemény, nehéz fizikai erővel ezt itt szépen bele kell tekerni. Na, tehát ugye ráhúztam ide meg ide, a lényeg, hogy el kell tűnni ezzel a műanyagon lévő kis spirál résznek, tehát a pötty feléig legalább rá kell húzni, és akkor erre ugye rátettem most teflon szalagot, és akkor ezt a fejet itt szépen rá kell, és mivel erre jó rá lehet fogni, ezzel vigyázzatok, hogy amikor már elkezd nagyon feszülni, ha már ilyen recseg meg izé, az nem jó, mert ott belül akkor a menet elkezd megfeszülni. Tehát amíg ilyen kényelmesen érzitek, hogy hol akad meg, addig szabad csak ráhúzni, jó? És akkor ezt most ide beteszem, és akkor szépen olyan magasságba, ugye, hogy így megálljon, hogy a fűnyíró ne vigye le a tetejét, de még így a földből kilógjon, ezt szépen betemetem, földdel letaposom, és akkor utána beállítani, na azt még megmutatom, hogy ugye most itt ez mutatja, hogy mi a szórásos, pont ugye a páromat locsolná, de ezt az óramutató járásával, nem kell hozzá egyébként kihúzni, de most így mutatom, az óramutató járásával megegyezően, halljátok, lehet tekerni. És akkor mindig meg tudod nézni, amikor beástad, de ez úgy is lehet, hogy tehát lent van a fej, szépen, itt hátul meg lehet állítani azt, hogy milyen szöget, tehát lehet nyitni a szöget, mert lehet, hogy csak épp csak egy ilyen picit locsol. Jó, és akkor a lényeg, hogy így tudjátok beállítani, itt majd még nyitnom kell egy kicsit, itt van a plusz rajta, kijebb tekerem, és akkor így 180 fokot fog tudni tekerni, és mondom, hogy így tudjátok állítani, hogy most arra van a kiindulási szög, és itt a vizé. Tehát ez, azért szeretem ezt a fejet, mert még én is tudok vele dolgozni. Jó? Tehát ez így igazán ennyi. De az óramutató járásának megegyezően, és figyeljetek arra, hogy ezt tényleg ne húzzátok túl, mert nagyon könnyű beleszakítani. Na mutatom, hogy kell a nyerget rátenni. Na és már csak ezzel a nyereg nevezetű dologgal kell, hogy megismerjetek. Nézzetek meg, ebbe kettőt raktak, ezt most a páromnak mutatom. Na mindegy, ez nincs jó. Egyel több volt az acskóba. Na ebbe volt egy gumigyűrű, azt ide bele kell tenni. Itt fog kijönni a víz, és annyi dolgom van, ugye, hogy ide jön a következő fej, hogy itt megnézem, hogy fekszik a cső, és oda merőlegesen egy ilyen fafúróval. Azzal vigyázzatok nagyon, hogy amikor átmegy, nehogy a túloldalon ezzel a hegyes izével kiszúrjátok. Tehát ezt most így kiveszem, és akkor nem erőködve, csak így pont azért, hogy ugye ne fúrjam ki a túloldalt. Úgy. Tehát abban a pillanatban, hogy megindul, már itt nem szabad ugye, hogy kijöjjön a dolog. És akkor ezt itt picit így le kell takarítani. Nem kell nagyon, mert nem oda fekszik fel az a gumigyűrű, de hát azért valahogy mégiscsak kinézzen az a luk, amit csináltunk. Így. És ha ez megvan, ugye ebben benne van a gumitömítés, ez itt gyönyörű szépen rá fog majd ide szorulni. És akkor átnyomjátok rajta a csavart, vagy az anyát, ezt itt alulról oda csíptetem, fölteszem rá a most a csavart, ha el tudom kapni a menetet, mert hogy homok nem lenne. Ja. Ezt még lehet ugye nyugodtan egyes utána. Azért nem is tekerem ezt a pipát bele, hogy lássam, hogy hol a luk. És akkor most szépen ráállítom ide a lukra. És lehet sima villáskulcssal is, én ezzel szoktam behajtóval, hogy ne húzzam túl a műanyagot. A lukat figyelve. Így, és ott van a luk, itt fog kijönni a víz, ezt ugyanúgy megteflon szalagozom, ide szépen beletekerem, és ugye amikor itt lesz benne, akkor ez itt a földbe itt van, és ide jön a másik fej, ugyanúgy, mint az előző, ugyanúgy azzal a erre kitalált bekötő szárral, nem a vékonyal, hanem a vastagabbikkal. Hát nagyjából ennyi a szerelés, és ebben ugye olyan fej van, ami 2 liter vizet enged ki, ez a szórófej, mert itt 180 fokot fog csinálni,
ott, vagyis nem 180-at, hanem 3/4 kört, ott lesz félkör, és akkor ez több vizet enged ki, és mind a kettő ugyanannyi ideig megy, és akkor így lehet azzal játszani, hogy ahol kisebb részt locsol, oda kisebb átengedésű fejet tesztek be, vagy ezt a szórókát, ahol nagyobbat, oda nagyobbat, és akkor úgy kapjátok meg egyszerre, hogy mindenütt ugyanannyi vízt kapjon. Na, és akkor megmutatom, hogy elől hogy néz ki a működés közben a dolog. Na hát, és így néz ki a dolog, amikor működik, és itt nagy vitám volt a locsolósokkal, mert ők ezt a fejet is ide a szélére tették volna, és ide 11 vagy 12 fejet rajzoltak, én 6 fejből megoldottam, hogyha most ezt megvárnám, hogy lemenjen ez a 3 perc, amire elindítottam, akkor látnátok, hogy gyönyörű szépen a teljes területet befedi. Ott egy picit túllocsol, de hát erre a kőre nem zavar, itt ugye ennyire megy ki. A lényeg, hogy hátul is ugyanígy fog szépen. Ja, és még arra kell figyelni a fejek elhelyezésénél, hogy a maga alá nem locsolnak a fejek. Tehát mindig legalább egy fej érjen el a másikig a vízzel. És akkor tökéletes a fedés, de már most látszik, ez például annyira nem tűnik fel, hogy jól működne, de tök szépen nedvesedik itt is a föld, úgyhogy de itt fontos volt, ugye, hogy ott a Juditnak lesz a virágos kert, még ott a tégla mögött, és hogy oda ne locsoljon be, hogy ne gombásodjanak a növények. Ugye ez most úgy van beállítva, hogy épp hogy csak elér odáig a víz, itt egy kicsit ugyan kijön, de látjátok, hogy mindenhol nedvesedik a szél, tehát tök szépen mindenhol elér. Lesznek még ilyen mikrobeállítások, de hát az már egy másik dolog. Úgyhogy hát mindenkinek jó barkácsolást. Nem könnyű ez az ásós rész, tehát aki nekiáll és megcsinálja, annak le a kalappal. Be fogom linkelni a videó végén a másik két videót, hogy hogy kell bekötni a kompjútert, meg összerakni. Amit megmutattam, hogy a csöveket hogy kell összetekerni, ugyanúgy kell az aknában lévő csöveket is összetekergetni, ráadásul az ilyen holland is, tehát ott csak össze kell tekerni, mint egy puzzle-t, jó? Na, ennyi volt, bocsánat, kicsit hosszabbra sikerült, de úgy akartam, hogy tényleg aki esetleg ebből meg akarja csinálni, annak mindent megmutassak. Ha valamit nem értetek, vagy nem tudtok, akkor nyugodtan írjatok, és ha tudok, válaszolok, jó? Na, mindenkinek jó kertészkedést, szevasztok!